Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Szeretettel üdvözlöm ezt a sok kis temetét, akinek előre megelőlegezett, hogy biztos mindannyian nagyon ügyesek vagytok, és ami nagyon fontos, hogy én megtudtok beszélni előről, és biztosan feladjátok a verseken, hiszen most ez fog itt történni, hogy a szép verseket fogjuk elmondani, és a tanárnőben kell választani hat olyan kis diákot, aki képviseli iskolában a községi szavazást. A tanárnő végzett magyar tanárnő, most itt az iskolában van tanít. Igen, most itt Vigellának hívnak. Én pedig a Barokparton tanítom a magyar nyelvet. Tehát 6 kisdiától tovább a községi szavaló versenye, ami majd hétfőn lesz, majd a pontos időpontot. Úgy fogjuk csinálni, hogy minden elsős kimár, és aztán majd sorjában picit előrébb léptek, és akkor jó? Jó lesz így? Akkor kezdjük az elsősor. Szalai Borbála csigazsiga. Csiga család, kicsim fia, kíváncsi csigazsiga. Gondolt egyet, nagy merészet, megyek és széljen. Ki lakik a bokor alatt? Kié az a furak alatt? El is indult csigazsiga. Lassan ment, mint minden csiga. Míg odaért az alatt, jókorát nőtt a kalap, az én nevem Gomba Gábor, mama vagyok a javán. Nagyot nőttem, rendbenúttam, így növülni, Gomba módra. Nézte zsiga a kalapot, bántosan sóhajtozott, egy, a gomba lettem volna, de nagy lennék már azóta, mint így több ránk az alap. Nyugodóra tért a nap, hallod-e te csiga gyerek, itt az este, mi lesz vele? Éjszakára szállás külön, amelyes, én megfosztottam. De ahogy félek, kedves gomba, megbújok a házikomba. Nem lehet itt semmi hiba, azért vagyok csigazsiga. De fel kell majd a nap, jól kialszom. Öreg szápa Ferdinánya, meri szája az puszája. Berzeg az a tinta hal, tinta hal. Nyitni tessék, ki az, kérdik a kis kecskét. Rajta nyissátok ki, én a megbízható jó hűna. Mostanán fűre heveredve, zenét hallgat a vérmedve. A szorgalmas meleg szépen tanul aranyú. Kérdezzétek meg a kárnyát, fehérre miért festi lányom? Hiszen ezt mi is megmondhatjuk, itt készülnek a kisfattyúk. A hermelin, mint a hó, de nagyon jó tanuló, folyton él. Mi lett a vége? Tintás lett a farka vége. Csak fülön ért a kis zebra, de most ráfutott az abra. Végül is elvitték szobra, ott oktatják szebbre jobbra. Német kegyelmét. Hernyó, magyar vagyok, szóra hernyó. Önnyelven magad, még órákat is adok, a szerelmes galambokat, ebben sem szól az álmodó. Ha a száraz földön élnék, az én szívem is lángolna, fekülne az ablakpárnán, rákönyököl a kis sárkány. Hat feje néz az utcára, egy a leckét bent biflázza, a bánkot szól a kislány. Hadd mehessek el a bárba, nem mehetsz el, fiam Péter, nem vagy még egy kilométer. Húd arcán enyhe píra, csókolódzik a tapíra. Rosszalj a jeges medve, nem vagytok még megesketve? Demecseri Gábor állatkerti portré. Öreg cápa Ferdinányát, mert tisztálja az uszáját. Bezzeg az a tinta hal, mint a hal. Opogtatnak, nyitni tessék, ki az? Kérdik a kis kecskét, rajta nyissátok ki, én a megbízható jó hiéna. Lustán fűre heveredve, zenét hallgat a vérmedve. A szolgalmas maragó szépen tanul aranyú. Kérdezzétek meg a kányát, fehérre miért festi lányát? Hiszen ezt mi is megmondhatjuk, így készülnek a kis hattyúk. A hermelin, mint a hó, de nagyon jó tanuló, folyton így, illetve vége. Tintás lett a farka vége, csak fűből ért a kis szebra, de most rákapott az abra.
végül is elvitték szobra, ott oktatják szebbre-jobbra. Német kegyel, mint hogy hát, jó, magyar vagyok, szólt a hernyó, de több nyelven hallgatok, még órákat is adok. A szerelmes galambokhoz epésen szólt az angolna, ha a szárazföldön élnék, az én szívem is lángolna. Fekete az ablakpárkány, rákönyököl a kis sárkány. Hat feje néz az utcára, egy a leszképben bifrázza. Apám így szól a kis bálna, hadd mehessek el a bárba. Nem mehetsz el fiúvétre, nem vagy még egy kilométer. A hód arcán enyhe pira, csókolózik a tapírral. Rossz alja a jeges medve, nem vagytok még megeskedve. Maja, elsős leszek. Elsős leszek, akár hiszed, akár nem. Nagyon jó az én kedvem. Tudod, minek örülök? Iskolába kerülök. Szép volt a nyár, szép nagyon. Sütkéreztem a napon. Játszottam és ugráltam, szaladgáltam, bingáztam, halacskákkal vásárolva, húzkáltam a kamrába. Homokvára visszaült, a sárkányok állt. Nincs már minek magam, van helyette más dolg. Nagy vagyok már iskolás, kezdődjön a tanítás. Tányári Sándor, ha én zákor volnék. Ha én zákor volnék, égi kéri zákor, áztatnám a földet, Isten igazából. Hogyha napfény volnék, elengedtő napfény, minden sugaramat, széjjel teregetném, ha én harmad volnék, minden réges este, lábbal ilyen lépkednék bársonyos hüvekre. Hogyha szellő volnék, erdőn mező által, járnék virágok finom illatával. Kislány vagyok, s ezért harmad, napfény, zápor, s a vidám szellő is igaz, jó barátom. Dühös az apja, sarokba zavarja. Legtöbb 50 évet engedett, hogy javítsd a rossz jegyeket. Most meg tanuljál szépen, bár 5-6 évet, még várod az elélet. És Márta aranyköpés. Ez a sári olyan buta, hiába súgom sutyiba, ha azt súgom csokonai, ő úgy érti kocsonyai. Ha azt súgom Móri Zsigmond, ő feleli, jó vicc mit mond. Ha azt súgom Vörös Sándor, ő rávágja Sörös Vándor. Miért szült anyja ilyen hülyét, vagy csak nem mossa a fülét? Mixátot is X-el írja, mondják erről van papírja. Nyelvtanúrán súgtam neki az 5 mondatfajtát, de csak ez a sületlenség hagyta el az ajtát. Kifelejtő, sértő, felkínáló, fellódító, ólajtó. Az osztályból kirüffel a havota, a tanár csak fejet csóvál, miközben a noteszába feljegyzi a bakikat, amiből az utókor csak okulhat. Vaskos kötet, körülbelül 100 oldal, azt a sári telepepi aranyjal. Móri Zsigmond a bölcs róka. Róka koma egy szép reggel összekemült egy pár ember. Nagy
vágyása, bárki lássa, nem volt a találkozásra. Ebura még, de derékko még bezzegünk a rókafajtát, úgy szeretik, majd felfalták. Róka uram látta, hogy most szégyen a futás, de hasznos. Cselédeit bíztatta hát, szemét, lábát, lombos farkát. Siessetek, drága testem, ne rusnyálkodjatok resten. No de nyert is egér utat, vizsga szeme egyre kutat. Négy jó lába rugaszkodik, csak a farka agaszkodik. Addig-addig, mégis, haza kell ülnünkba húni. Itt bezzeg más, jó a lakás, mit neki már emugatás? Biztos tanyán béke vagyon, áradozik róka nagyon. Két szép szemem bedicsérlek, neked tudom, hogy még élek. Nyugom száját hamar láttad, ebura még csúfúl jártak. Az írhámat vittem roppant, ebura még szeme koppant. Hát te lippes, rabbas farka, majd hogy csúfot tettél rajtam. Ebura még elhagytak, de te mindig csalogattad, láncosodta, elugatta. Nincs helyed a biztos lyukba, kimenj innen rögtön, s kidugta, mint lendő zászlót. Ebura még szemes kovét, nézik, minő kovét. Róka falka, s róka rajta, a bölcs róka az árva, így jutott az ebek fogára. Móricz Zsigmond, a csizmadia malaca. Hol volt, hol nem jól árnyékám, itt vagy amott, tudod hékám, mi nálunk vagy ti nálatok. Szent, hogy igazat hazudok, egy ember nagy csodát ér, mi körögött mindig ér. Csizmadia György a neve, egy malacra kiszeltebe. A gazda is olyan gyígyom, a malaca is szinte lillom. Esteledik az idő, hogy a malaca fondával hazajön. A gazdája ki pipázik, amikor bekarikázik. Bekarikáz, s naihesen csak így. Gyuri, dühös lesz György masztra merre. Ne csúfolódj arra erre, ne csúfolj, mert leüt le, majd ezt tűröm tetű le. Másnap este újra itt, jön a malac és visi. Gyuri, szól a gazda. Úgyi ebatta, csak csúfát teszel, vigyázz, amíg szépen leszel. Harmadjára haragjába előkészít egy fokost, mégpedig lent takarost. S hogy malaca bedugizik, nyakon üti, hogy felbukik. Bezzeg tudja már a rangot, gróf, így áthörgő hangot. Mit beszélsz, mégis élsz, nekem szólsz, csúfolódsz, gróf az apád, de nem én. És kapja újra szegény. Szegény malac végső tudja, hogy a múlást végre tudja. György, nyöszörgi, míg a párát kihörgi. Na lásd, adta a disznaja, így vergel rá gazdája. És röhög, és köhög, ha elég is így beszélgetsz, én felőlem boldog élhetsz.